Sziasztok! A heti szakaszban, a Smatban le van írva az egyiptomi rabszolgaságnak a kezdete, és úgy írja a Tóra, hogy maroru ez hajejem, és megkeserítették életüket, a zsidó nép élete, súlyos szolgálata, agyagal és téglavetéssel. Héberül behomer übilvéni. A magyar fordítás helyesen fordítja le, hogy mi volt a nehéz munka, az egyik volt, hogy agyaggal dolgoztak, a másik a téglavetéssel. A Zohar másképpen magyarázza a két nehéz dolgot, mert a eredeti hébert kell figyelni, az egyik az Chaimer, a másik az Lvéni. Chaimer az emlékeztet minket egy másik szóra, Kal vachomer, az egyik módszer, amivel magyarázunk a Bibliát, de könnyebből következtetünk a nehezebbre. Ez az egyik kemény feladat. És a másik feladat, ubilvénim, az ugyanaz a szó, mint libun hilchata. Az, amikor egy mély, kemény, halachikus, jogi kérdést tisztázni kell. Most nagyon érdekes, mit akar a Zohar mondani, hogy a nehéz munka nem volt fizikai munka, hanem csak spirituális, kemény munka, mert sokat kellett tanulni? Erre az van írva, az egyik haszid mester úgy magyarázta, és azt mondta, az egyértelmű, hogy ami le van írva az egyiptomi rabszolgaság, az lényegében egy szimbolizálja minden későbbi számüzetés és nehéz idők, amit a zsidók átélnek. És ezt akarja Zohar mondani, hogy mivel lehet átélni, honnan lehet meríteni erőt, hogy a zsidó tudjon átélni a nehéz időt, a fizikai nehéz időt, hogy ha cserében vállalja a nehéz időt a Tóra tanulással, vagyis a kemény, mély Tóra tanulással, amit nagy, sok lelki erő kell ahhoz, hogy az ember tudjon elmélyülni, töri a fejét, próbálja megérteni, az helyettesíti a fizikai kemény szenvedés. Illetve innen, a Tóra tanulásból merít az ember erőt arra, hogy tudjon túlélni a fizikai nehézség. Adjen Isten, hogy tényleg a Tóra tanulással az legyen a helyettese minden más nehézség, ami lehet. Tanuljunk sok Tórát, és éljünk túl minden nehézséget könnyen. Köszönöm szépen!